Halló! Néha ilyen is kell, ja, Montis edzés, ugye a hét első edzése. Ugye a múlt héten az utolsó 2, az nem is volt betervezett az utolsó, csak a 13. Aztán az is hosszabbra sikerült egy picit, odépuszta oda-vissza, óti. Meg utána volt egy kis felsőtest is. Hát, most van egy akkora szél, hogy ugye megvan ez az AliExpress-es vagy Decathlon-os ilyen automata sátor. Földobod, pukk, egy másodperc múlva leesik kinyitva. De most azt lellém földobod, akkor nem esik le egy másodperc múlva, hanem egy ilyen 1 perc múlva Révfülöpnél esik le, vagy a Balaton közepén. Hogy ebbe az 50-es déli szélbe nem vagyok hajlandó elindulni autizni, mert arrafelé odaérek 20 perc alatt, ha nem tekerek, csak fékezek, viszont visszafelé meghalok. Tehát még nem vagyok erre felkészülve, úgyhogy egy kis montizás elsőre, és egy betervezett street workout másodikra rögtön pihenő nélkül, hadd szóljon.